Hello, először ezt a kedvem XD-LOL12, és most egy Minecraftos videóval készültem nektek igazából. Arra gondoltam, hogy ugyebár Barnival építettük azt a villát, és hogy hát gondoltam, hogy én is építek egyet, hogy megmutatom, hogy milyen az, amelyiket én akartam építeni, mert Barnival azt ugyebár közösen építettük, közös tervek, közös berendezkedés, ami még mindig tart igazából, a szobák kialakítása, az elhelyezések, ő és az én stílusom egyvelege. Na, hát igazából én úgy csináltam már, szóval, hogy én már így elkezdtem, szóval, hogy így felállítottam egy tornyot, ami azt mutatja, hogy milyen alapanyagokat akarok készíteni a házhoz. Na most annyit csináltam előzőleg, hogy fogtam és bekerítettem az egészet, megcsináltam egy ilyen kerítést lényegében, meg egy ilyen utat, megnéztem, hogy hol jövök be, és majd én neki szeretem adminokkal, vagy staffal, vagy moderátoron, mindegy. És akkor hát itt vannak azok az anyagok, amiket én akarok használni a házamhoz. Igazából akarok használni ciklámen kék gyapjút, szürke gyapjút, természetesen üveget, stone slabet, izzókövet, és amiket még nem raktam ide, hát azok ilyen faanyagok, de azért, mert ugyebár azok olyanok, hogy a faanyag, szóval hát azt nehéz kitalálni lényegében, hogy miből akarod, hogyan akarod, milyen fából. Igazából arra gondoltam, hogy ezt az utat folytatom is még egy pár blokkon keresztül, csak úgy elkezdtem, mert este volt, és gondoltam, hogy haladni akarok mégiscsak, és hogy gyorsabban teljen. És most van ilyen langolok, amit nem igazán értek, de nem baj. Hát mit is kell tudni erről a házról, kimondottan annyit, hogy mégsem ennyit, de én igazából egy ilyen mediterrán stílusú házra gondoltam, ami ilyen, hát mégiscsak valami szép ház, mégiscsak azt sugalja, hogy nem azt mondom, hogy van pénz a háznál, hanem az, hogy tényleg van egy normális családi a ház, nem egy ilyen full gazdagé. Kimondottam. Pedig tudom, hogy úgy fog sikerülni az egész ház, hogy ilyen full gazdagos lesz, mert ismerem magamat, de most nagyon nem izgat, kimondottam. Csak valami elképzelésem legalább van már az egészről. Így úgy gondoltam, hogy ilyen kuszahálókkal szeretném az egész házat díszíteni. Ez kimondottan nem is díszítés, hanem ezek az alapjai a háznak lényegében. Na most én úgy gondoltam, hogy házat szeretném több részből megépíteni. Szóval nem arra gondolok, hogy most ezt fölveszem, ezt a videót, és ez az egy videó, mert hogy úgy vagy nem frepszel veszem. Szóval, hogy összevágok egy, mit tudom, 3 órás videót, nem, részenként, és szeretném kitűzni, hogy mégiscsak legyenek nézők, szeretném kitűzni, hogy mikor fogok felvenni, mert hogy mikor fogom feltölteni a videót. Apropó ház, most így hirtelen még eszembe jutott, hogy a házat úgy szeretném, hogy csak egy emeletes legyen, jól hallottátok, egy emeletes legyen, de egyszerűen a kerítés, amint hogy a hátsókert, meg ilyenek, azok nagyon díszesek lesznek, mert már van itt előttem egy tervrajz, meg minden. Úgyhogy, már vannak ilyen elképzeléseim. Jó, mondjuk lehet, hogy egy emeletes lesz a ház, de nem tudom, még nem kis házról beszélünk. Igazából ugyanúgy legendári MC játszok. Itt van egy kreatívos szerver, és én ezt igazából nagyon szeretem, mert szeretem alapjában is a legendári MC-t. Régen is szerettem, most is ugyanúgy szeretem, úgyhogy Barnénak is tetszik, és szereti is, de ő nem játszott vele annyit, mint én, szóval ő volt, mikor felment Mester MC-re, meg ilyenek. Engem kimondottam, viszont nem zavart az, hogy ő még mellette még Mester MC-zett. De valami még kellene hozzá, valami narancssárga gyapjú, vagy valamilyen, nem? Amivel jól nézne még ki. Agyag. Nem.
világos kék gyapjú. Na ez milyen jól néz ki. Akkor most adunk a formának. Jó érdekes formája lesz. Igazából én ezt egyszer megpróbáltam megépíteni, mert egy ilyen stílusú házat megpróbáltam egyszer megépíteni Survival-be. Hát képzelhetitek. Nagyon királyul nézett ki. Fel ilyen fel olyan volt. Ezt azonnal lerosszom azt a telket, szóval ezzel a ütemmel, ahogyan megépítettem. Nekem amúgy meg ez ilyen happy-m, hogy így megépítem a házat, és én leklározom a telket. Szóval, hogy nekem meglegyen a ház, szasz. Jó mondjuk, hogyha persze versenyek a Barnival, hogy mégiscsak jó legyen. Szóval, hogy melyikünk ki a jobb, akkor annyit fejlesztek rajta, amennyit csak tudok. Jaj. Hát igazából kimondtam, ennyit akartam mondani. Többet hirtelen nem is tudok. Miatt még mondanátok, hogy milyen ugyebár a textúrapak, vagy esetleg nem láttátok volna Barni és az én közös videónkat, akkor abban megtudhatjátok, hogy ez ugyebár a shader textúrapak, ami módnak van kiírva, amit nem is értek kimondottan, de nem baj. Mindegy. Hát igazából ennyi. Igazából még annyit, ahogyan én gondolkozok közben, mert nehéz beszélni. Őszinte leszek most veletek, nagyon nehéz beszélni, közben még építeni is. És úgy is, hogy nem az, de meg még nézni is az időt. Hogy... Szóval nagyon szar. De azért elmondom ezt még, hogy... Most itt akartam mondani. Amit akartam, mindegy. Azt akartam kimondottan, még hogy... Most elfelejtettem. Nem tudom, majd még eszembe jut. Ja igen! Nem tudom, hogy mondtam-e, hogy nagyon nehéz igazából beszélni, meg közben még videózni is. És mellette még az van nekünk, egy Barnival, hogy azért nem tudunk ilyen gyorsan feltölteni meg videókat, mert ugyebár mi még mellette tanulunk is. Én felvételiztem most, kimondottan, és szóval hát nagyon nehéz volt így is. Szóval még mellette és még Minecraftozni is kellett, mivel hogy forgatnunk kellett a videókat. És ezért nem tudtunk feltölteni Barnival több videót, meg utána, miután meg már fel tudtunk volna tölteni, kimondtam Barninak nem volt kedvese, nekem sem volt kedvem, és akkor ez így most nagyon rosszul jött ki az egész. Meg szóval, hogy így most így értitek. Amúgy nem tudom, hogy milyen nem van. Közben a hangot keresem. Jó. Jó, elvileg jó, csak már hogy ne legyen nektek nagyon hangos. Na már jön is az este. Elvileg mindjárt leáll a videó. Úgyhogy én már úgy is szeretném az egészet elkezdeni, hogy már haladtunk, mert már haladtunk most. Mert ezek még mindig csak ezek a hülye kis terveim az egész házzal, hogy milyen legyen a ház. Hogy legyen, mint legyen. Nagy lesz a ház, annyi csak. Ja, lehetséges, hogy adminnal le tudom másoltatni a világot, és lehetséges, hogy közé fogjuk tenni. Nem azt mondom, hogy biztos, hogy közé fogjuk tenni, de lehet, hogy közé fogjuk tenni. Szóval, hát igazából szerintem a következő videó, mert ugye mondtam, hogy ki szeretném tűzni, hogy mikor legyen a következő videó. Hát a következő videóm azt szerintem jövő héten fogom feltölteni. Halálpontos napot nem mondok, jövő héten lehet, hogy szerdán, lehet, hogy hétvégén, nem tudom, mivel, hogy nagyon furán érek rá sokszor. Már nem mondom azt, hogy ráérős vagyok, mivel, hogy nem. Egyáltalán nem. Igazából ez a ház, megmondom,